Isten, békesség Isten, békesség Isten, vagyunk itt. Békesség Isten, Fennállva kérjünk áldást a mi Urunktól, szentesedjünk el és imádkozzunk. Ami segedelmünk jöjjön Istentől, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy, igaz Isten. Amen. Amen. Helyünket elfoglalva énekeljük Isten dicsőségére a 350-es számú énekünket. A 350-es számú énekünket keressük ki, mely így kezdődik: zengjen hálaének, minden ajkon zengjen. Ismerős ez az ének? El tudjuk akkor énekelni. Zengjen hálaének, minden ajkon zengjen, Isten szent nevének, őrilag rebegjen, mindaz, aki tudja, hogy az Úr kegyelme minden bánatunkra gyógyít hoz sebünkre. Isten szent szerelmét Jézus hozta hozzánk, hogy ne zengjen mindig róla szívünk és ránk.
csendesedjünk el imádságra, imádkozzunk. Áldunk és magasztalunk Téged, megváltó Urunk Jézus Krisztusunk, mint ahogy az énekben is énekeltük, mint ahogy elhangzott, hogy szenvedtél értünk. Mennyi mindent megtettél értünk, nyomorultakért, bűnösökért, szomjasokért, hogy kivezess bennünket a mélységből, a nyomorúságból, a bűn rabságából. Olyan jó volt, Urunk, most énekelni ezen ének sorait, hogyha a bárány vérét rajtunk látod, mennyei Atyánk, akkor az rendben van, az annyira megnyugtató. Olyan jó nekünk, Urunk, Te hozzád menekülni, és bűnösökként, gyarlókként elfogadni a Te drága kegyelmedet, felénk nyújtott kezedet. Köszönjük, Urunk Istenünk, hogy mielőtt mi már idejöttünk volna, Te már itt voltál, mint ahogy a Jákob kútjánál Te hamarabb ott voltál, mint az asszony, és minket is vártál, és a következő estéken is várni fogsz, hogy szereteteddel átítasd a mi szívünket, és gyógyítgasd a mi beteg lelkünket, énünket, hogy meggyógyuljunk, hogy bensőnkből élő víznek folyamai folyjanak, ömöljenek. Urunk Istenünk, vágyunk ilyen életre, és kérünk, hogy ajándékozz meg ilyen élettel minket, hadd legyen ez a mai együttlétünk is erre nézve, hogy meggazdagodjunk, és mások épülésére, dicsőítésére, gyógyulására tudjunk munkálkodni. Áld meg együttlétünket, Isten tiszteletünket, hogy ha csak egy szót is meghallunk, megértünk a Te szavadból, azt magunkba fogadjuk, és életté legyen mindannyiunkban a Te szavad. Köszönjük, hogy ilyen szép számban összegyűjtöttél. Hadd ne a mennyiség, hanem a minőség számítson. Sokszor van úgy, hogy Isten tiszteleteken, más helyeken kevesen gyűlnek össze. Olyan jó látni itt, hogy Te itt megszólítod a Te népedet, és sokan kívánkoznak a Te igét hallgatására, közösségbe jönni. Urunk, áldásodat kérjük erre a gyülekezetre, minden egyes emberre, munkálkodj közöttük, minden szívben, és még egyszer kérünk, Urunk, hogy szólj hozzánk, áld meg minket ez estén is. Amen. A János írása szerint a Szent Evangéliumból olvasom Istennek igéjét. A János írása szerinti Szent Evangélium 4. fejezetének 7. és 17. verseit olvasom. Ugyancsak a helyünkön maradva hallgassuk meg figyelemmel és alázatos lélekkel. Tehát János 4:7, 17. Egy samáriai asszony jött vizet meríteni. Jézus így szólt hozzá, adj innom. Az asszony így válaszolt, nincs férjem. Az asszony így válaszolt, nincs férjem. Kedves testvérek, mindenek előtt nagyon szépen köszönöm a meghívást, hogy gondoltak rám, hogy elfogadnak igehirdetőnek,
És hát én csak erről a két mondatról szeretnék a mai este beszélni, bizonyságot tenni, és pedig azokról a mondatokról, amikor is Jézus csak ennyit kér, hogy adj innom. És később a történetben Jézusnak az asszony annyit felel, hogy nincs, férjem. Annyit elöljáróban elmondanék a történettel kapcsolatosan, hogy itt egy szerető Isten kezd el beszélgetni ezzel a sok sebből vérző asszonnyal. Biztos már az elmúlt napokban, akik előttem szolgáltak, azok említették, mondták, hogy tulajdonképpen milyen baja is volt ennek a nőnek, hogy magányos volt, nem csak hogy samáriai, de még a samáriaiak között is úgymond ujjal mutogattak rá, hogy ez egy ilyen asszony, ez egy ilyen nőszemély. Azaz kiközösítették, megbélyegezték, és egyszerűen nem igen akart ez a nő senkivel sem találkozni, amikor bűnösöknek érezzük magunkat. Amikor elkövetünk egy bűnt, akkor mindig az ördög azt akarja, hogy elmeneküljünk a közösségből, a közösségtől, ne menjünk emberek közé, és fennáll a veszélye annak, hogy igen, magunkba zárkózunk, és magunk hordjuk a sokszor elhordozhatatlan, elviselhetetlen terheket. Lehet, hogy köztünk is vannak olyanok, gondolok itt most például, lehet, hogy itt a faluban nincs, de például vannak olyanok, akik például abortuszt követtek el. Gyerekkorukban, fiatalkorukban. Azaz gyilkosságot követtek el, és egyszerűen évtizedekig hordozzák a terhet, hogy én milyen bűnös vagyok, és sokszor még a depresszióig is elfajulhat egy ilyen lelki válság egy ember életében. És az az érdekesség ennek a történetnek, hogy Jézus szeretettel szólítja meg ezt az asszonyt. A szeretet tud csak gyógyítni. Nem a nagy okoskodás, nem a nagy prédikációk, nem az, hogy mit tudok én, vagy hogy mit gondolok a másikról, vagy mit gondolnak rólam, hanem az a gyógyító, hogyha szeretettel tudunk, de őszinte tiszta szeretettel tudunk egymáshoz viszonyulni. Szeretettel szólítjuk meg a másikat, és számomra is gyógyító volt egy ilyen élettapasztalat, amikor egyszerűen én tinédzser lévén nem nagyon tudtam, illetve nem is nagyon tapasztaltam azt, hogy mi az, hogy szeretet, igazi testvéri szeretet. És annyira jól esett a lelkemnek, annyira fejlődtem, erősödtem, gazdagodtam lelkileg. Miért? Mi miatt? Azért, mert volt egy testvérem, aki őszinte, igaz szeretettel viszonyult hozzám, és vonzott. Egyszerűen számomra gyógyító volt ez a fajta magatartása, magaviselete. És most itt ugye nem akarok arról beszélni, ami elhangzott a múlt estéken is, hogy Jézusnak Samárián kellett átmennie, hogy Jézus szenvedett, ugye értünk nagyon sokat, elfáradt, leült a Jákob útjánál, és nem csak, hogy elfáradt, hanem meg is szomjazott. És azt kérdi egyből az asszonytól, azt mondja neki, hogy adj innom. És most ne feltétlenül csak a Jákob kútjában levő vízre gondoljunk, hogy asszony, meríts nekem abból a kútból, hanem Jézus tőlünk is megkérdezi, most ezen a mai estén, hogy neked van-e vized? Hogyha tőled megkérdezi most az igén keresztül, hogy adj innom,
te tudsz-e adni neki vizet? Élő vizet. Te tudsz-e, mert ugye Jézus tőlünk az embereken keresztül kér, amikor meglátogatunk egy beteget, amikor segítünk egy kolduson, vagy nem kell szélsőséges, extrém példákat említsünk, amikor egymáson segítünk. Akkor a másik emberben, akin segítünk, akkor Jézuson segítünk. Ugye? Tudjuk mindannyian ezt. És hát az a kérdés, hogy amikor segíteni kellene, vagy amikor adnunk kellene, akkor van-e bennünk szeretet? Tudsz-e szeretni? Van-e benned békesség, amikor mindenki lerágja a körmét melletted, idegességében, amikor a vizsgák előtt vagytok fiatalok, amikor dolgozatot írnátok, én is voltam egyetemen, mindannyian tudjuk. Vannak olyanok, akik egyszerűen 2 doboz cigarettát elszívnak idegességükben, vagy tövig lerágják a körmüket, annyira izgulnak, annyira feszültek, és megkérdezték tőlem kollégák, hogy te hogy tudsz ennyire nyugodt lenni vizsga előtt? Amikor pajzán, pervers, tisztátalan vicceket mesélnek a folyosón, szünetben, az osztálytársak, vagy a munkatársak, akkor nevetünk rajta mi is? Vagy látják rajtunk azt, hogy bennünk valami más, illetve valaki más van, élő víz, élet van, és megkérdezik tőlünk, hogy hát te miért élsz, vagy mi a titka annak, hogy te másképpen élsz. Ez lenne nekünk, keresztényeknek a rendeltetésünk. Erre hívott el minket a mi Urunk Istenünk, megváltónk, üdvözítőnk, hogy ebben a világban csillagokként fényledjünk, világítsunk, ragyogjunk, és hogy tudjunk adni éltető vizet. Azt mondja Jézus a történetben, hogy aki ebből a vízből iszik, ismét megszomjazik, de aki abból a vízből iszik, amelyet én adok neki, soha többé meg nem szomjazik, mert örök életre buzgó víz forrásává lesz benne. Tehát vízforrás, az élet kellene, hogy bennünk legyen. És ez most a kérdés, legyen ez egy kis önvizsgálat. Nem csak most, amikor hazamegyünk. Gondolkodjunk el, mert most lehet, hogy egy kicsit nehezebb itt közösségben. Amikor az ajtót magunkra zárjuk, amikor egyedül vagyunk. Egy kicsit gondolkodjunk el azon, hogy bennem van-e víz? Van-e benned öröm? Van-e benned élet? Mert ugye amikor például gondoljunk konfirmációra, vagy nem tudom milyen csoportkép készítésre, olyankor a fotográfus azt szokta mondani az embereknek, hogy cheese, ugye, mosolyogjunk, mindenkinek látszódjon a fogsora, a protézise, tehát hogy mindenki örüljön, mindenki nevessen, mindenki boldog legyen, és van úgy, hogy ugye muszáj mosolyogni, muszáj nevetni, és nem tudom, veled még nem fordult elő az, hogy mosolyogtál, de erőltetett volt az a mosoly. Nem volt őszinte, nem volt természetes. Érezted, hogy hiába kellene úgymond az adott szituációban megfelelni, örülni, mosolyogni, de nem tudtál, mert nem volt benned ott akkor per pillanat az öröm. És ilyen lelki állapotban volt ez az asszony is, hogy egyszerűen üres volt az élete. Szegény volt. És nem véletlenül mondja, amikor Jézus azt mondja neki, hogy hívd ide a te férjedet, azt mondja ez az asszony Jézusnak, hogy nincs férjem, nincs.
elhangzik a részéről ez az őszinte vallomás, bevallja önmagának és az Istennek is, hogy nincs. Egyszer valaki azt mondta, hogy az Istennél a van, az mindig a nincsel kezdődik. Az Istennél a van nem azzal kezdődik, hogy azt mondod, hogy minden oké, minden rendben van velem, mert Jézus nem az igazakért jött, hanem a bűnösökért. Ha igaznak tartod magad, ha azt gondolod, hogy én ki vagyok, vagy esetleg köztiszteletben álló személyiség vagyok, tanult vagyok, művelt vagyok, rá mindenki felnéz. Voltam egy imaheti szolgálaton, egy olyan tradicionális gyülekezetben, ahol nagyon sok olyan család lakik, él, akik el vannak szállva. Egyszerűen azt gondolják magukról, hogy ők a világ közepe, hogy ők számítnak, hogy ők valakik. És amikor erről az igéről szóltam, és ezt úgy megmondtam ott is, abban a gyülekezetben, rá másnap hallom, hogy jaj, milyen kemény volt a tiszteletes, hogy miket mondott rólunk, hogy így meg úgy. Tehát Jézus nem az igazakért, nem azokért jött, akik önmagukat jóknak tartják, hanem akik önmaguk úgy állnak meg Isten előtt, hogy én szomjas vagyok, segítségre szorult vagyok, beteg vagyok, Uram, gyógyíts meg, könyörülj rajtam. A van, az mindig a nincsel kezdődik az Istennél. Gondoljunk azokra a halászó tanítványokra, akik a Genezáret partján, ugye ott horgásztak, halásztak, húzták a hálójukat, kínlódtak, mindent megtettek, hogy fogjanak valamit, és egész éjszakai halászás után egyszerűen nem fogtak semmit. Jézus megáll mellettük, van-e valami ennivalótok? És jön a válasz őszintén. Nem azt mondják, hogy hát majd lesz, még megpróbáljuk, még mi ügyes, jó halászok vagyunk. Nem, hanem érzik, hogy nincs áldás a munkájukon, az életükön, és azt mondják Jézusnak, hogy nincs. És amikor kimondják azt, hogy nincs, abban a pillanatban Jézus adja az áldást, adja a vant az ő életükbe. Ez az asszony is eljutott odáig, először menekült Jézustól, mert Jézus, amikor szóba állt vele szeretettel, megszólította őt, akkor olyan volt, mint a csiga, mint amit megpiszkálunk, ugye egyből behúzza a szarvait a házába. Tehát megijedt is egy kicsit ettől az isteni meglepő szeretettől, és bele akart menekülni vallásos kérdésekbe, hogy hát én samáriai vagyok, te zsidó vagy, és Jézus nem hagyta. Nem hagyta, tehát addig piszkálta, addig bombázta őt beszélgetés során az ő szeretetével, míg eljutott ez az asszony odáig, hogy kimondja, hogy nincs férjem. Azaz rendezetlen a családi életem. 5 férjem volt, de az is, akivel együtt élek, nem a férjem, hanem csak az élettársam. Gondolhatunk, most itt lehetne beszélni nagyon sokat a mai világ szokásáról, a vadházasságról, azokról a rendezetlen kapcsolatokról, amikor csak egyszerűen összebújjunk, kipróbáljuk, milyen a szex, jól működik, nem működik. Nem? Ez a divat manapság. A fiatalok, de nem csak a fiatalok, hanem még felnőttek is, van úgy Resicán nálunk, olyan házas párok, illetve olyan párokat adtam össze 75 évesen, akik 40 évig együtt éltek. És csak 40 évre rá jutottak el odáig, hogy meg kellene házasodni. Tehát rendezetlen élete volt ennek az asszonynak,
A te életed milyen? Rendezett, rendezetlen? Van-e víz? Van-e mit adj? Milyen az életed? Mit mondsz Istennek, ha megkérdezi tőled? Van vagy nincs? Ez mind tőlünk függ. És milyen jó volna, hogyha eljutnánk mi is eddig az őszinte vallomásig, hogy Uram, nincs, és oda tennénk a saját magunk életét, amint van, amint vagyok, sok bűn alatt, de mert hallom hívószavad, és mert értem, áldozád magad, Uram Jézus, jövök. Ezt fogjuk mindjárt énekelni válaszként Isten megszólító üzenetére. Vagy ugye van a másik szakasz, hogy vak és szegény, hogy kincset lejjek benned én, üres, tartalmatlan, örömtelen, boldogtalan, céltalan. Lehetne itt beszélni a tinédzserekről, de vannak nyugdíjasok is, akik egyszerűen halál előtt már ott van a kapujuknál a halál, és egyszerűen nem tudják, hogy miért élnek. Tehát nincs életcéljuk, nem ismerik az igazságot. Van egy nagyon érdekes történet, ezt mindenképpen el szeretném mondani, át szeretném adni a gyülekezetnek. Valamikor régen, a kommunizmus ideje alatt, biztos emlékszünk még arra idősebbek, a második világháború után ketté választották Berlint. Felállították, felhúzták a berlini falat. És létrejött Nyugat-Németország és Kelet-Németország. Tudjuk mindannyian, hogy a nyugatiak gazdagok voltak, a keletiek szegények voltak, és ez egy megtörtént dolog, amit most mondani fogok. Egyszer a keletiek gondoltak egyet, és azt mondták magukban, na gyertek, vicceljük meg a nyugati testvéreinket, megtöltöttek egy kamiont szeméttel, és úgy szeméttel tele átküldték a határon. És amikor megérkezett a tele kamion szemét, akkor a nyugatiak visszaküldhették volna a tele kamionnyi szemetet, de nem. Ők lepakolták, visszapakolták mindenféle finomsággal, csomaggal, tudjuk mikor jöttek a segélyek a 90-es években, ruhák, élelmiszerrel, és amikor visszaküldték a kamiont, ráírták a kamionnak az oldalára azt, hogy mindenki azt adja, amilyen van. Lehet, hogy már ismerős a történet, a példa, de ezt a történetet is azért mondtam el, kedves testvéreim, nektek, mert hát nekünk mi van? Az asszony is eljutott odáig, hogy nincs férjem. De ugyanakkor csak kért tőle valamit Jézus. Tehát ő nem kért olyat, ami az asszonynak ne lett volna. Mi volt az asszonynak? Mi van nekünk? Hát mi is olyanok vagyunk, mint a keletnémetek. Vihetjük neki az üres, vak, szegény, oldus, tartalmatlan, bűnös, és tedd oda az életedet, ahogy vagy. És az Isten elveszi, kitakarítja, és a nincs helyett telepakolja áldással, mindannyiunk telepakolhatja áldással mindannyiunknak az életét, ha így kérjük, így állunk meg ő előtte. Ezzel az alázattal. Kedves testvéreim, hát én ezt kívánom magamnak, nektek, mindannyiunknak, akik itt vagyunk, hogy Isten által meggazdagodott életű emberekké legyünk. Ha esetleg olyan az életed, hogy esetleg az ige kapcsán magadra ismertél, hogy nincs, akkor ne szépítsd magad, ne kozmetikázd magad. Sokszor van ilyen, hogy megfelelési kényszer. Azaz, hogy jobbnak, szebbnek, másnak kell mutassuk magunkat, mint amilyenek, mint akik vagyunk. Milyen jó volna, hogyha őszintén elgondolkodva, hogy milyenek is vagyunk, meg tudjuk állni előtte.
és üres kézzel, üres szívvel hagynánk, kérnénk a mi megváltó Urunkat, Jézus Krisztust, hogy ő töltsön be, ő adja azt, amit adni akar, mit adott nekünk, önmagát. És egy gondolattal szeretném befejezni. Hasonló bibliai történet a nagypénteki esemény során. A Golgota keresztjén ott van Jézus Krisztus, szenved, és mit mond a Golgotán? Azt mondja, szomjúgozom. Szomjúgozom. Miért fáradt ő? Miért kínlódott? Miért szomjazott? Kire szomjas? Miért kért az asszonytól vizet? Miért kért tőled? Hát azért, hogy add oda magadat neki. Tedd le az életedet a Golgota keresztjénél. Tegyük le, és ne vonszoljuk magunkat, éljük úgy folytassuk az életünket, ahogy eddig. Milyen jó volna, hogyha így tudnánk megállni előtte, és bárcsak megtölteni mindannyiunknak az életét. Amen. Amen. A 296-os számú énekünkkel válaszoljunk, feleljünk Isten megszólító üzenetére. A 296-os számú énekünket végigénekeljük. Amint vagyok sok bűn alatt. Amint vagyok sok bűn alatt, de hallva hívó hangodat, kiértem áldozád magad. Fogadj el, Jézusom, amint vagyok, ne várva, hogy lelkemnek lehet szennye fogy. Te, aki megtisztíthatod, fogadj el, Jézusom, amint vagyok, bár jött velem, kétség rágódik lelkemen, kívül harc bennem félelem. Fogadj el, Jézusom, amint vagyok, vak és szegény, hogy kincset lejjek benned én. Derüljön éjszakámra fény, fogadj el, Jézusom, amint vagyok, mint semmi gát, kegyelmed mit ne törne át. Hadd bízza lelkem rád magát, fogadj el, Jézusom, amint vagyok, hogy a te szem szelnek tudja, mit jelent. Már is majd egykor odafenn, fogadj el, Jézusom. A helyünkön maradva szólítsuk meg a mi Urunkat, Istenünket, imádkozzunk. Hálatelt szívvel köszönjük meg neked, megváltó Jézus Krisztusunk, azt,
hogy nem akarod a mi életünket szomjúságban hagyni, mélységben, vakságban. Köszönjük, Urunk, ezt a mai igét, ma esti üzenetedet, hogy adj innom, és olyan jó volna, Urunk, hogyha egy kicsit magunkba tudnánk szállni, el tudnánk gondolkodni saját életünkön, hogy hányadán is állunk a veled való kapcsolatunkban, vagy úgy egyszerűen, hogy is éljük az életünket, mennyire tartalmas, mennyire gazdag, hogy van-e bennünk kincs, hogy tudunk-e vigasztalni, tudunk-e szomjat oltani, tudunk-e bátorítani azzal az igével, amit temetéskor is el szoktunk mondani, hogy áldott az Isten, ami Urunk Jézus Krisztusnak Atya, az irgalmasságnak Atya és minden vigasztalásnak Istene, aki megvigasztal minket minden nyomorúságunkban, hogy mi is megvigasztalhassunk bármely nyomorúságba esteket. Milyen jó volna, Urunk, hogyha bennünk is ott lenne ez az erő, ez a hatalom, ez a szeretet, és amikor valaki mellettünk szenved, akkor ne álljunk tanácstalanul, hogy mit is kellene tenni, mondani. Köszönjük, Urunk, hogy arra az őszinteségre hívsz, hogy mondjuk ki te előtted azt, hogy nincs. És olyan érdekes a te módszered, olyan érdekesen dolgozol, te nem odaadsz, ahol van, hanem akik megalázzák magukat, akik üresen kitárják szívüket, bűnbánattal, bocsánatot kérnek tőled, és kérik tőled a gyógyító kegyelmedet, segítségedet, odaadod a halat, odaadod az áldást, odaadod önmagadat. Urunk, köszönjük, hogy a Golgota keresztjén értünk is szomjaztál, és nem a jó tetteinket kérted, hogy azokat mutassuk fel, hanem a mi bűneinkre vágyódtál, hogy hagyjuk azokat már végre nálad, és ne cipeljük tovább azokat, ne kínlódjunk, ne görcsöljünk, ne úgy éljük az életünket, mintha te nem lennél. Urunk, köszönjük, hogy magadra vetted a mi álnokságainkat, a mi bűneinket, és ugyanakkor nem csak, hogy magadra vetted, hanem élő vízzel is megajándékozol bennünket. Urunk, hadd vegyük el ezt az élő vizet tőled minden nap. Hadd ne szomjazzunk, hadd ne legyünk szomjasak, hanem minden nap itass meg bennünket gazdagon önmagaddal, és tégy bennünket, Urunk, itt ezt az egész gyülekezetet is áldássá. Mindannyiunkat a magunk helyén használj fel a te országod építésére, a te munkádban. Imádkozom, Uram, ezért a gyülekezetért, és hadd emeljük fel most együtt a mi szívünket, a lelkészért, feleségért, családjukért, itteni munkájukért, szolgálatukért. Imádkozunk, Urunk, a presbitériumért, áld meg az ő munkájukat is, és minden gyülekezeti tagért, fiatalokért, gyerekekért, felnőttekért, idősekért egyaránt. Áld meg az itteni életet, hadd legyen minden a te szent neved dicsőségére. Áld meg éjszakánkat, pihenésünket, Urunk, hadd menjünk békességgel majd, miután befejeződik itt a program, hazahajlékunkba, örömmel, hálatelt szívvel. Amen. Amen. Kedves testvéreim, ugye azt mondta valaki, hogy az imádságunkat, az imádság az nem fejeződik be, hanem az egész életünk egy imádság kellene, hogy legyen. De most így kimondottan
folytassuk tovább az imádságunkat. Bizalommal tárjuk az Úristen színe elé, ami kérésünket, egész szívünket vigyük most ő hozzá. Csendben folytassuk az imádságot. Istenünk előtt hozzuk azon beteg testvéreinket, akik nem lehetnek itt közöttünk, akik beteg ágyon, kórházi ágyon feküsznek. A Te gondviselésedbe ajánljuk őket, és kérünk, hogy add a Te gyógyító kegyelmedet, gyógyító szeretetedet őnekik. Enyhítsd a fájdalmukat, és add, hogy visszatérjenek ide közénk. Amen. Amen. Imádkozzunk Jézus Krisztusnak a szavaival. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved, jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tied az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Viski Ferenc szavai jutnak eszembe, aki azt mondta egy alkalommal, amikor adományokat gyűjtött valamilyen nemes célra, és valaki azt mondta, hát tiszteletes úr, nekem nincs amiből adjak. És akkor azt mondta, hogy András, nem mondd azt, hogy nincs. Mert ha az Isten elkezdené tőled elvenni mindazt, amire te azt mondod, hogy nincs, meglátnád, hogy mennyi mindened van. Mi sem mondhatjuk azt, hogy nekünk nincs semmink, amit Jézushoz vihetnénk. Ha úgy érzed, hogy te vagy a legnyomorultabb, a legbűnösebb, akkor viheted a bűneidet Isten elé. Ha te úgy érzed, hogy te vagy a legboldogabb, a legszeretettebb ember, akkor adhatod azt a boldogságot, megoszthatod azt a szeretetet, amit Istentől kaptál. Mondja az apostol, hogy jobb adni, mint kapni, mert aki mást felüdít, az maga is felüdül. Hát ebben a reményben osszuk meg mi is azt egymással és Istennel, amink van.
Ezekkel a gondolatokkal szeretném köszönteni lelkipásztor testvéremet, Megyasszai Attilát, Resica bányáról érkezett közénk. Szeretnénk megköszönni a szolgálatát. Ő adta nekünk az ige tanítását, hát hadd adjunk mi is neki valamit a hála jeléül. Jóisten áldja meg családodat, szolgálatodat. Megkérünk szépen, hogy néhány szóban mutatkozzál be családodról, szolgálatodról, vagy életednek egy meghatározó eseményét. Ha megosztanak velünk, akkor nagyon örvendenénk. Hát, most így hirtelen nem is tudom, hogy mit mondjak a gyülekezetnek. Hát annyit elmondok, hogy a családomat otthon hagytam, sajnos egy kicsit hosszú az út. A két kis gyerekem megbetegedett, nem súlyos, meg vannak fázva, köhögnek, és emiatt a feleségem nem vállalta be az utat. 4 gyerekem van, 4 kisgyerekem, 3 lány, 1 fiú, 7 éves, 5 éves, 3 éves és 7 hónaposak a kicsik. Köszönöm szépen. Nagyváradi születésű vagyok, a feleségem Aranyos-Egerbegyi, ez Torda mellett, Aranyos-Gyéres mellett van ez a falu. Kolozsváron ismerkedtünk meg. Hát jó szokás volt, ugye a teológián általában mi teológusok mindig éhen kórászok voltunk, tiszteleti kivételnek, és annyira jó volt, amikor a lányok meghívtak minket vacsorára. És alig vártuk már a csütörtök estét, hogy menjünk a lányokhoz. Ugye az volt a kifogás, hogy bibliaórára megyünk, de közben mi nem bibliaórára mentünk, hanem egy jót vacsorázni, meg hát mentünk nézni, válogatni lányokat magunknak. És hát ott ismerkedtem meg a feleségemmel, és utána, ahogy befejeztem a teológiát, kihelyeztek Nagybányára. Nagybányán voltam egy évet segédlelkész, a feleségem addig dolgozott Kolozsváron, és akkor utána egy évre rá megházasodtunk, és akkor egyből kihelyeztek minket Resicára. Tehát Resicán vagyunk már mindjárt 9 éve. Augusztusban lesz 9 éve, hogy már ott vagyunk. Ez egy kimondottan szorványgyülekezet, tehát úgy kell elképzelni, hogy ott nincs tiszta, református házasság, mindenki vegyes házasságban él. Az ilyen korú gyerekek, vagy akár a ti korosztálybelietek, már nem tudnak magyarul, a KT órát, az ifjúsági órát román nyelven kell tartsuk. Tehát ide süllyedt, ide vezet a vegyes házasság. Most nem akarok senkit sem megbántani, lehet, hogy itt is vannak vegyes házasok. Csak ugye mondjuk jó, hogyha erre is odafigyelünk. Én annak vagyok a híve, hogy mindenki a saját fajtájával. Tehát ha magyarok vagyunk, magyart keressünk, ne adjuk olyan könnyen magunkat oda szép lányokként román fiúknak, mert Isten, én hiszem, hogy rendelt nektek egy szép, magyar, becsületes keresztény fiút is. Csak meg kell találni, meg kell keresni. Tehát oda jutott a resicabányai magyarság, hogy már csak 1% az összlakosságnak a magyarság, tehát egyszerűen már nagyon elfogytunk. Megyei szinten 3500 magyar él az egész Krassó-Szörény megyében. Anina, Oravica-bánya, Új-Moldova, Bogsán-bánya, tehát ez ilyen bányavidék, valamikor nagyon híres volt az ipar, az egész országból a 70-es években csődültek oda az emberek. A gyülekezetünkben Szilágyságból, Székelyföldről, Bihar, Érmellék, tehát nincs olyan vidék, ahonnan ne jöttek volna emberek, mert nálunk volt a legnagyobb fizetés. Most már 90%-ban megszűnt az ipar, még úgy egy pár százan dolgoznak az iparban,
de a zöme azoknak, akik oda kerültek, vagy már megöregedtek és nyugdíjasok, a fiatalok elmennek külföldre, fiataloknak nincs munkahelyük, Ausztriába, Németországba járnak, nincs utánpótlás, nincs keresztelés, nincs házasság, azok a keresztelések és házasságok, kötések is, amik vannak, sajnos, hogy ortodoxokkal, tehát azokból soha nem lesz magyar református. Tehát emberileg nézve egy kihallásra ítélt gyülekezetben szolgálunk, főleg a szorványokban, de hát nem azt nézzük, hogy mi lesz, hanem mi végezzük a dolgunkat, ugye? Tehát nem itt is lehetne statisztikákat felállítni, hogy mi lesz majd a gyülekezetben 20, 30, 50 év múlva. Hát fél lábbal ott vagyunk, fél lábbal már mennénk is, mert nincs magyar iskola, nincs magyar osztály, sajnos, hogy ez nekünk egy nagyon nagy probléma, kénytelenek voltunk beiratni a nagyobbik lányomat német szakra. Hát ugye minden rosszban megvan a jó, legalább megtanul németül, románul, de hát ilyen körülmények között élünk, vagyunk. Nem panaszkodunk, hál' Istennek, amikor átvettük a romos állapotú parókiát, katasztrofális állapotban volt. Kormány segítségekkel helyre tettük, tehát infrastrukturális szempontból nagyon szépen megcsináltuk a parókiát. Tehát kényelem, meg hát mindenféle gyülekezeti programra kialakítottuk a gyülekezet épületét. Tehát, hogy mondjam, de ebből kifolyólag az oktatás, tehát a magyar iskola hiánya miatt azért már mennénk. Na hát a volt tiszteletes Nagy József legelőször engem hívott, gondolkodtunk, nem voltam benne biztos, hogy jöjjek, ne jöjjek, oda ragadtam már 8 év alatt, és na hát úgy alakult, Isten így vezetett, hogy Emil jött végül, és higgyék el, hogy jobban jár a gyülekezet Emillel. Na, és hát megkérném a gyülekezetet, hogy azért hordozzanak minket imádságban. Elmondtam egy történetet, egy példát Egerbegyen is, amikor is azt mondtam a gyülekezetnek, hogy van egy lelkész kollégám, akiket szoktunk támogatni anyagilag. És akkor ő telefonon, amikor megkapták a támogatásunkat, akkor azt mondta telefonon, hogy Attila, nem úsztátok meg annyival, hogy adtátok nekünk ezt a pénzt, mert az túl könnyű lenne, hogy én is most ugye ide eljöttem, és egyszerűen csak egy szolgálatot átadtam a gyülekezetnek, hanem azt mondta, most már az a felelősségetek, mármint nekünk, resicaiaknak, hogy hordozzatok minket imádságban is, mármint a szenvedélybetegségben levőket. Hát ha már eljöttem, akkor legyen hasonlóképpen ennek a gyülekezetnek is egy ilyen, terhelődjön erre a gyülekezetre is egy ilyen szolgálat, hogy értünk, ott a végeken élőkért imádkozzanak, és hát ami nagyon fontos lenne, hogy találjuk meg a leendőhelyünket, mert ami késik, az nem múlik haladon. Mi tényleg szeretnénk valahova dobbantani, csak még nem tudjuk, hogy hova. Tehát ahol van magyar iskola, meg hát ahol lesz a helyünk. Hát ha esetleg vannak kérdések, szívesen még válaszolok. Ugyanebben a helyzetben voltunk mi is, feleségemmel, amikor Brassóban voltunk, mi is mondtuk, hogy dobbantanak, csak nem tudjuk hova, de hát sok-sok imádság, sok-sok Istenre való figyeléssel, mind a mi részünkről, mind a gyülekezet részéről, úgymond megtörtént ez a csoda, ez a találkozás,
és a gyülekezet itt imádkozott lelkipásztorért, de nem csak, hanem voltak más testvérgyülekezetek, akik szintén imádságban hordozták a Fekete Gyarmati gyülekezetnek a vágyát, és mi is imádkozni fogunk értetek, és egyben a gyülekezetért is, hogy Isten mutasson nektek világosságot, hogy hol lesz a következő, az elkövetkezendőkben a... Lehet, hogy onnan megyek nyugdíjba. Még az is előfordul. A gyülekezet szíves figyelmébe ajánlom a megyénket. Hát egy kicsit messze vagyunk, 230 kilométerre vagyunk körülbelül, de csodálatos szép megye. A város az egy nagyon csúnya ipari város, de ahogy már kimegyünk a városból, gyönyörű tavak, hegyek vesznek körül, tehát nem csak Székelyföld szép, Krassó-Szörény megye is nagyon gazdag turisztikai szempontból, Herkulesfürdő, Orsova, Alduna, nemzeti parkok, Krassó-szurdok, Néra-szurdok, a fiatalok úgy tudom, hogy tervezik, készülnek hozzánk jönni, Szemenik, Síparadicsom, a szomszéd megyénkben ott van a Retyezát nemzeti park, tehát gyönyörűbbnél gyönyörűbb helyek, amiről álmodni sem mer az ember, és én bátorítom a gyülekezetet, hogy ne csak a fiatalok, hanem akár gyülekezeti tagokként is ugye egy kirándulást meg lehetne szervezni majd a jövőben. És szívesen fogadjuk a gyülekezetet. Köszönjük a meghívást. Megkérem a kórust, hogy énekeljen. Az első kánon lesz, amelyeket akárhányszor énekeljük, az egyik kórustag, nem mondok nevet, mindig megemlíti, hogy amikor ő először a gyülekezetbe jött, ez az ének ragadta meg. Úgy kezdődik, hogy Jézus az életem megváltója. Kívánjuk, hogy ebben a gyülekezetben mindenki sajátjának érezze ezt az éneket, és tudja elmondani azt, hogy tényleg Jézus az ő életének is a megváltója. Jézus az életem megváltója, bűnömért adta magát. Szívem övé tőle néki róla, zengem a háladalát. Jézus az életem megváltója, bűnömért
Koszta Vilma, engedelmesség. Kis Erzsikétől vizet kért az apja, mert megszomjazott, künt ült a lugasba. Hozzá, kislányom, egy pohár vizet. Erzsike játszik, éppen most vigyek. Messze van a víz, nem szeret menni, gondolkozik előbb, mit kéne tenni. Leszakít egy szép virágot gyorsan. Nézd, apukám, szép virágot hoztam. Én vizet kértem, feleli az apja, de megfogadni sehogy sem akarja. Visz egy szép almát, nézd, ez finom, szép. Vizet akarok. Ez nem kell, vidd odébb. Ekkor elszaladt vízért Erzsike. Friss vizet hozott, apja megköszönte, majd egészen az ölébe vette, és szeretettel tanítani kezdte. Az engedelmesség, gyermekem, előtted mindig fő dolog legyen. Ne adj virágot, ha vizet kérnek. Ne vizet kínálj az éhezőnek. Ha küldenek, ne akarj tenni. Ha tenni kell, ne akarj menni. A szófogadás a legszebb jellem. Legszebb áldozat engedelmes lennem. Jézus is, mikor kéri szívünket, ne ígérjük neki pénzünket. Jézus a szívünket akarja. Aztán van szükség áldozatra. Vésd be ezt jól, gyermek, szívedbe, áldását veszed sokszor az életbe. Jó ezt nekem is, neked is tudni, engedelmességet gyakorolni. Több az áldozatnál, így van megírva. Sok hasznát veszi, ki megtanulja. Köszönjük a kórusnak a lélek melegítő és felemelő szolgálatát. Esetleg, hogyha még valaki készült szolgálattal, akkor szívesen meghallgatnánk.
Szeretném közben köszönteni Nagyzerindi református lelkipásztor testvéremet. Gondolkoztam közben, hogy ne hívjam ki őt is egy ige hirdetésre, ne hirdetni, de aztán eszembe jutott, hogy hát megvan mindennek a maga ideje, és ő vasárnap fogja zárni az imaheti alkalmat, hogy kivárjuk ezt az alkalmat, és Isten áldását kívánjuk a szolgálatára, az egész gyülekezettel együtt köszöntjük más felekezetű testvéreinket is, és meghallgatjuk a szolgálatot. Samáriai asszony, mindent megmondott, amit cselekedtem. A kútnál tőlem kért vizet, élő vízzel ő kínált meg engem. Nem kérdem többé, melyik a szent hely, ahol az ember Istenét imádja. Tudom a titkot, rátaláltam a messiásra. Mindig új kalandra űzött, hajtott, izgágó vérem, most pedig futok, hogy új titkomat mindenütt elbeszéljem. Nincs már szívemnek szégyelt homálya, gyötrő kérdőjele, siessetek, itt jár, ti is találkozhattok vele. Jöjjön Antraks! Kérem, fogadjátok szeretettel ezt az éneket, amikor lettem, úgy hallottam, tiszteletes Úr, a kedves vendégünk, hogy az Úr Jézus vár bennünket, és az Úr Jézus éppen, mint láthatatlan, és hálakérés és embert is mi hisztünk az Úr Jézusban, hogy itt élünk is, szeret bennünket és szét akarja asszony az élő vizet. Hát kívánom mindenkinek, hogy fogadjál meg az Úr Jézussal, a Jézus nélkül nagyon teheres az élés. És nagyon szépen köszönöm a tiszteletes Úrnak és a gyülekezetnek, hogy elfogadtak a gyülekezetben, és részt vettek én is önök között, és áldjuk együtt az Urat. Áldjuk, áldjuk. Van egy énekem, ami a lelkemen van, el akarna énekelni. A te nevedben mi együtt vagyunk, ismeri? Jézus nevedben mi együtt vagyunk, kérünk, halld meg, imánk, mikor hozzád járunk, élet ígére tápláljuk. Abban lássák meg élő hitetet, hogy az én szalamnak engedtek, hogy csak velem és egymással egyek lesztek, minden kérdésetekre felelek. Hogy csak velem és egymással egyek lesztek, minden kérdésetekre felelek. A te nevedben mi együtt vagyunk, Jézus nevedben mi együtt vagyunk, élünk egy szentségedben elóvaljunk, használj munkádba, Úr. Kérünk téged és szentségedben elszóvaljunk, használj munkádba, drága Úrunk. Köszönöm.
Van-e még valakinek szavalata? A Zsoltárok 122. része, és az első vers ekképpen hangzik. Örvendezek, mikor mondják nekem, menjünk el az Úr házába. Mikor elolvastam ezt az ige verset, akkor mindig, ahányszor vasárnap, vagy hétköznap, vagy imahét, vagy evangelizációs hét legyen az, mikor mennek el az Úr házában, öröm tölti szívemet. Öröm tölti szívemet. És az egyik ige vers úgy mondja a Bibliában, hogy ez a hely nem egyéb, nem más, mint a mennyek kapuja. Tudd meg, kedves testvérem, kedves hallgatóm, amikor Isten házában eljöttél, és átadtad szívedet Jézus Krisztusnak, akkor a mennyek kapujában állsz. Csak éppen még nem lépsz be. Majd az örök létben be fogunk lépni, amikor ez az élet lejár, akkor belépünk. Azok, akik szolgálták az Urat a földi életben. De csak azok. Szeretném ezzel kapcsolatosan, már ha örvendezem akkor, mikor Isten házában, az Úr házában jönni kell, hát akkor el is énekelem. Örvendtem, mikor mondták nekem, menjünk fel az Úrnak szent házába. Menjünk fel az Úrnak szent házába. Örvendtem, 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 mikor mondták nekem, menjünk fel, menjünk fel, menjünk fel az Úrnak szent házába. Béke és üdv Jeruzsálemnek, és annak, aki téged szeret, annak, aki téged szeret, annak, ki téged szeret. Béke és üdv Jeruzsálemnek, béke és üdv Jeruzsálemnek. Te benned béke, te benned mindig béke van. Ó Jeruzsálem, lakásidban az üdvösség örök. Te benned béke van. Ó Jeruzsálem, örök üdvösség a te lakásidban. Te benned béke, te benned mindig béke van. Ó Jeruzsálem, lakásidban az üdvösség örök. Te benned béke van. Ó Jeruzsálem, örök üdvösség a te lakásidban. Amen.
Énekeltem a Jeruzsálemről. Ez a Jeruzsálem nem az itteni földi Jeruzsálemről szól, hanem az örök Jeruzsálemről, a mennyeiről. És ha a mennyei Jeruzsálemről beszélünk, és oda vágyakozunk, ugye, akkor ott már vannak, akik már elmentek előttünk, az elődeink. Már vannak, akik ott vannak, és várnak bennünket. És egy másik ének azt mondja, hogy várnak ránk az üdvözültek odafent mennyben, elénk jönnek hófehérre mosott öltönyben, Istenünk és hívnak várnak a dicsőségben, ó, hát siessünk a bárány mennyegzőjében. Üdvözültek hívnak, várnak, üdvözültek hívnak, várnak, üdvözültek hívnak, várnak, a ma boldog otthonban, hol öröm vár Jézusunknál, az örök nyugalomban. Intenek, intenek, hívnak oda. A lelkünk Jézusban örök életet talált, így a gonosz megmentve nem féljük a halált. Engedünk az üdvözültek hívó szavának, akik folyton hívnak, integetnek és várnak. Üdvözültek hívnak, várnak, üdvözültek hívnak, várnak, üdvözültek hívnak, várnak a ma boldog otthonban, hol öröm vár Jézusunknál az örök dicsőségben. Intenek, intenek, hívnak oda. Boldog itt az Úr mennyegzőjébe meghívott, és a bárány vére hófehérre megmosott, mert a vőlegény már nem sokára visszajön. Hű mennyasszonyát elviszi túl a felhőkön. Üdvözültek hívnak, várnak, üdvözültek hívnak, várnak, üdvözültek hívnak, várnak, a ma boldog otthonban, hol öröm vár Jézusunknál, az örök nyugalomban. Intenek, intenek, hívnak oda. Amen. Amen. Hirdetem a gyülekezetnek, hogy holnap délután Berke Eszter református lelkipásztor érkezik gyülekezetünkbe Tenkéről. Hívunk és várunk mindenkit, és hívjanak önök is még másokat, akik még eddig nem jöttek el az ima heti alkalomra. És a másik hirdetni valóm, hogy szeretett vendégségre várunk szintén az ifjúsági teremben mindenkit. Énekeljük el a záró éneket. Nagy Istenem, ha nézem a világot. Nagy Istenem, ha nézem a világot, melyet teremtett, szent legyen szavad. Ha itt a földön millióit látok, kiket igaznak táplálsz egy magad. Szívem felé, újon
csendes éjszakában, hol üldököl csodás csillagsereg, hol pompás kép aranyhajóként járva, a nap a hold az űrben föllebeg. Szívem felé újon körömtelen, mi nagy vagy te, mi nagy vagy te. Szívem felé újon körömtelen, mi nagy vagy te, mi nagy vagy te. Uram, igényben, hogyha megtalállak, ha látom ott kegyelmes tetteid, választod néped, amit egyre áldott, türelmesen viselve bűneid. Szívem felé újon örömtelen, mi nagy vagy te, mi nagy vagy te. Szívem felé újon örömtelen, mi nagy vagy te, mi nagy vagy te. Ha Jézus látom itt a földön járva, alázatos, türelmes szolgaként, látom, hogy áldást áraszt a világra, kereszthalálra adja életét. Szívem felé újon örömtelen, mi nagy vagy te, mi nagy vagy te. Szívem felé újon örömtelen, mi nagy vagy te, mi nagy vagy te. Ha földön nyomsz, a hónak vannak terhe, szegény szívem halálosan beteg. Hozzám hajol az Úrnak szent kegyelme, lelkem az ő irgalma menti meg. Szívem felé újon örömtelen, mi nagy vagy te, mi nagy vagy te. Szívem felé újon örömtelen, mi nagy vagy te, mi nagy vagy te. Ha majd az Úr kiszólít e világból, és színről színre láthatom meg őt, ha majd felér a drága arcvilágból, én térdre hullok szent színem előtt. Szívem felé újon örömtelen, mi nagy vagy te, mi nagy vagy te. Szívem felé újon örömtelen, mi nagy vagy te, mi nagy vagy te. Fennállva fogadjuk az áldást. Az Úr Jézus Krisztus kegyelme, az Isten szeretete és a Szentlélek közössége mindnyájan ti véletek. Amen. Amen.